Hello, hello, sziasztok, remélem jól vagytok. Ahogy látjátok, még mindig Svájcban vagyok. Nagyon szép helyen. Ma a szakmákról fogunk beszélni, mert hát azért elég fontos a szakmákat tudni franciául. Szóval kezdjük az orvossal. Médecin. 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 Vagy doktor. Docteur. Docteur. Az az orvos. Médecin vagy docteur. Fogorvos. Dentiste. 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 Akkor szakács. Cuisinier. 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 Vagy chef. Az is szakács. Fodrász. Coiffeur. Ez a coiffeur, ez a férfi fodrász. Coiffeur. Coiffeur. A nő fodrász az coiffeuse. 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 És nem azt mondtam, hogy a nőknek a fodrásza, meg a férfiaknak a fodrásza, nem. A nő fodrász, szóval a fodrász, aki nő, meg a férfi fodrász, szóval egy fodrász, aki férfi. Coiffeur, meg coiffeuse. A pincér, az a serveur. Serveur, az a férfiaknak való, és a nőknek pedig serveuse. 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 Szóval serveur, az a férfi pincér, serveuse, az a nő pincér. Akkor van a cipész, cordonnier. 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 A titkárnő, az a secrétaire. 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 Az két szóból van, mondjuk nem pontosan, de sokan azért mondják, vagy... Mert hát a titkárnő tulajdonképpen azt, amit csinál a munkájában, azt nem kéne, vagy normálisan nem mondja el. Szóval a secret, az egy titok. Secret. Secret. Titok. És terre, az azt jelenti, hogy nem kell megmondani. Szóval secrétaire, az egy olyan, mintha egy titkot nem kéne, hogy megmondjon. Elég bonyolult ízé, de mindegy. Szóval, secrétaire, az a titkárnő. És az állás, vagy a foglalkozás, vagy a szakma, a franciául, métier. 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 Ezzel most befejezzük a mai leckét, de remélem, hogy tetszett, és nem sokára találkozunk egy másik francia leckén. Sziasztok!